Sziasztok! Én Szabi 11 vagyok, és egy versenyt hirdetnék számotokra. Az lenne a verseny, hogy házépítő versenyt tartanék az én szaromon, ami tulajdonképpen még nem létezik, de a jelentkezők soraiból szeretnék kérni pár embert, hogy építsen, vagy csináljon nekem egy szervert. Ha lehetséges ez, akkor vegyenek fel Skype-ra. A Skype neve egy pillanat, csak ez a Survivor mappunk, és nem akarok mindenféle hülyeséget csinálni most. Kivéve ezt Dovn fal munkodik. Gyorsan leírom nektek a Skype-omat. Én a Skype-om, vegyetek fel, és aki tud nekem szerót csinálni, egyedül csak a Word Edit kell hozzá nekem, semmi más, az vegyem fel. Íme, ismétlem itt a Gekko Szabi 11. Na, és várok mindenkit sok szeretettel, Skype-on elérhető lesz a szerver dolgai. Sziasztok! Ta-da-da-da-da!